Folytatódik. Folytatódik a sorsolás a reklám után. B csoportból tehát a B csoportba. Kántor Marci, Chelsea. A kedves nézők nem látják, de abszolút elemekkel, természeti elemekkel fúj a szél. Rendesen. Bent ugye nem tudtuk megtartani a sorsolást, mert hangosak a gépek. Igen. A csoport negyedik csapata. Bola Martin. Egyelőre csapat nélkül, ez még titokban maradt még csapattal. Tehát a Wimbledonnak kell lennie. Igen. Megint elfújta. Sorsolás neve elfújta a szél. Igen, tehát Bola M. És akkor egy delikvens maradt. Személyem. Most visszaraktam Bola Martint, igen, de ez ne zavarjon meg senki, ez Isti Wolfsburg. Tehát ezt még beírom, így elmondom akkor még egyszer, az A csoportban Gintli, Kruzsán, Sinka és Bolla, a B csoportban pedig Hundi, Krisz, Kántor és Isti küzd a továbbjutóért. Ide is, hogy padlását mindenki, tehát így lesznek majd a csoportok. Mindenkinek sok sikert kívánunk, köszönöm Pécska Istvánnak a sorsolást. Én köszönöm a részvételi. Vasárnap találkozunk. Viszlát! Szevasztok!